A június 23-áról 24-ére viradó éjszaka, Szent Iván éjszakája. A hiedelmek szerint ez a nap mágikus erővel bír, ugyanis varázslatos dolgok történhetnek, és a kívánságok is valóra válnak. Az ehhez a naphoz köthető népszokások és elfoglaltságok gerincét a tűz adja, vagyis adta volna, ha éppen nem szól közbe a szeszélyes időjárás. Ennek ellenére a munkásművelődési központban igyekeztek kihozni a maximumot a helyzetből, és minden érdeklődőt, főként a négyes körzet lakóit, színes programsorral várták. Mindenről Kovács Zsózsa ügyvezető igazgatóval beszélgettünk a helyszínen. Volt időkapszula, írtak szerelmes trubadúr verseket, ugye fölelevenítettük az ide kapcsolódó magyar néphagyományokat, és ennek a jegyében tartottuk a mai napot a négyes körzet lakói számára kiemelten. Nagyon-nagyon kezdő volt a mai Szent Ivánéjunk, de mindent bevetettünk. Ugye a trubadúrok éjszakája lenne ma, írtunk szerelmes verseket, aztán az összes gyógynövényt, ami jótékony hatással van, amit a magyar néphagyomány tart, azt mind-mind idehoztuk, elégettük volna a tűzön, de úgy gondoltuk, hogy odaadjuk, és így is otthon mindenki szagolhatja. Központban a gyermekek és a fiataloknak szánt foglalkozások. Az intézményben ugyanis nem engedték, hogy a fiatalok hiányérzettel menjenek haza a különleges este után. Azért egy apró tüzet gyújtottak, és közösen égették el rossz dolgokat. Azért úgy megtartottuk, mert az időkapszulának a gödrébe elégettük a rossz dolgokat. Tehát azért az nem maradhatott a zsebükbe a gyerekeknek. Minden rossz, amitől meg akartak szabadulni, az most elégett a kis tűzünkön. Egy játéktűz volt tulajdonképpen, úgyhogy jövőre reméljük hatalmas tüzet tudunk csinálni. Az említett időkapszula például elnyerte a gyerekek tetszését, hiszen mindenki nagyon várja már, hogy milyen üzenetek is kerülnek majd elő 2 év múlva a föld alól. Ott ástak egy nagyon nagy gödröt, abba beledobtuk a rossz kívánságokat, meg raktak bele papírt, azt elégették, és utána meg tettek rá egy kis földet, utána pedig beledobtuk a jó, vagyis hát volt egy ilyen bödön, abba beletettük a jó kívánságainkat, és előtettük, hogy 2 év múlva előássuk, és megnézzük, hogy miket írtunk. A közelmúltban lecsapott viharos időjárás bár jelentős hatással volt a településünkön szervezett programokra, azért az MMK-ban szervezett Szent Iván éj program sorát nem moshatta el. A sok-sok közös program a fiatalok számára így is igazi élmény marad.